Szeretettel és tisztelettel köszöntöm én is Önöket. Ha véletlenül a hangom gyenge, ha halk vagyok, akkor megnyugtatásképpen mondom, ez kb. 3 percig van így, és utána felerősödik, nem tudom. És Rábik János talán meg tudja fejteni. De még mielőtt elkezdeném az előadásomat, elmondom, hogy mire gondoltam Rábik János előadása közben. De jó lenne, ha írnánk egy könyvet Trianonról együtt. Ő is elmondaná, amit legfontosabbnak tart. Én is elmondanám, amit legfontosabbnak tartok. És a végére rájöttem, hogy egyetlen baj van. Hogy az ő része is legalább 800 oldalas lenne, az én részem is legalább 800 oldalas lenne, és akkor nem tudnánk eldönteni, hogy 4 kötetes legyen, vagy 2 kötetes. De hát ez a kérdéshez, hogyha még lesz valamilyen beszélgetés, még visszatérünk, hát a kapunk ehhez biztatást. De mivel én vagyok a második előadó, ezért félek attól, hogy elfáradok, ezért elővigyázatosságból azt vetem fel, hogy miért lehetünk ebben a kérdésben is talán derülátók. Na most, nekem van egy különös élményem. Franciáknak tartottam előadást, kár, hogy nem volt ott Bottyár Zoltán, mert akkor együtt tartottuk volna, mert így vetítették az előadásomat, én magyarul mondtam, és Trianonról szólt. Az volt az előadás célja, hogy megbékélés kulcsa az igazmondás. Utána nagyon érdekes beszélgetések voltak, fehér asztalnál, érdekesebbek, mint amiket ott felolvastunk, mert hát vörösbor mellett jobban lehet beszélgetni, úgy látszik. És a következő volt a kiinduló pont. Hogy nem véletlen, hogy ők vállaltak egy ilyen konferenciát, amelynek az a címe, hogy a magyar sérelmek, nem csak ilyet vállalnak, Lassaletben minden évben van egy konferencia. De hát ez úgy azért magyar központú volt, mert ott mindig van jelen kb. 3500 zarándok is. Na most ők a konferencián mind elítélték a jelenlevő franciák Trianont, de az a 3500 zarándok nem nagyon tudta, hogy miről is van szó ott bent. De megkérték őket, hogy a konferenciára való tekintettel és témájára való tekintettel kérik őket, és a papjai kérték őket, hogy 4 napig magyarul mondják a mi atyánkot. És hát akkor miután ez már így egy kicsit meghatott minket, hitelesnek is tűnt az első magyarázat arra, hogy miért is fontos számunkra Trianonról beszélgetni, és azt mondták, hát azért fontos, hogy maradjunk meg. Mondom, mi magyarok? Azért dehogy, mi franciák. Hát mondom, ezt már akkor magyarázzátok meg, hogy is van ez. És azt mondta, az egyik francia nagyon bölcs ember volt, onnan tudtam, hogy a többiek úgy felnéztek rá. Hát, tolmácsom is volt, angolul is beszélgettünk, de mindenben ő volt jobb, mert angolul szinte anyanyelvi szinten beszélt, nem tudom, hogy lehetnek ilyen franciák. És hát ő mondta azt, hogy egyetlen megoldás a franciák számára is az, hogy térjenek vissza, most, amikor a nemzethalál rémével néz szembe minden keresztény nemzet, térjenek vissza az éltető hagyományaikhoz, a szakrális hagyományaikhoz, mert akkor találják meg a megoldást, és nem nagyon találják az utat, mert azért ott volt egy francia forradalom, felvilágosodás, nagyon erős volt, és óriási köveket gördítettek arra az útra, amely most a megmaradás felé vezet, és felvetődött számukra is, hogy hát ha tudnának segíteni azok, akiknél még erőteljesebbek ezek a hagyományok, búvópatakként jelen vannak. És vannak olyan közjogi hagyományok, amelyek rejtélyesek. Magyarországon nem becsülik nagyon, nem tanítják méltóképpen az egyetemen, de megvan a híre az Európában,
mint a magyar közjogi hagyomány a harmónia teremtő és a mellérendelés elvét megteremtő Szent Koronat Anna. Hát rögtön ki is osztottam nekik akkor, mikor ez elhangzott, egy rövid összefoglalót angol nyelven, ennyire, hogy fel voltam készülve a Szent Korona tanából, de egy kicsi könyvemnek az összefoglalója tulajdonképpen, és ott volt a könyv végén. Másnapra el is olvasták, és mondták is, hogy hát ha most de Gaulle lenne, egy de Gaulle-hoz mérhető Sarkozy volt akkor elnökük, akkor valószínű nem egyedül utaznék vissza Budapestre, hanem egy francia küldöttséggel, hogy tanulmányozzák a magyar hagyományokat. És akkor szóba került az, hogy bizony igazuk van a magyar tankönyvekben, mert elolvasták a magyar tankönyveket is, és egyetemi tankönyveket is, hogy a magyar társadalom fejlődése megkésett. Csak mondták a franciák is, vajon nem áldott megkésettségről kellene beszélni? Nem azt kellene mondani, hogy áldott, hogy megkésett? Mert hát a szakrális hagyományok tűntek el lassabban ezzel a megkésettséggel, és hát arról is szó volt, és Szent Martalról aztán nem fogok most előadást tartani, hogy amikor annak idején, amikor arra a másik nagyon nagy kihívásra választ kellett adjon a keresztény Európa, nem olyan nagy volt a kihívás, mint most, amikor a nemzethalál rémével nézünk szembe, akkor Alighieri Dante vezette fel, egy magyar lelkű olasz, aki legszélesebben magyar történelmről írt volna, hiszen kedvenc témája a magyar szakrális király beavatása volt. Tehát erről szól az isteni színjáték egyik vonulata is. Hát akkor felvetődött az, hát abból állt ez a nagy kihívás, hogy megváltozik az uralkodók és a népek viszonya. A jövendő uralkodójától félni kell, mert jön, nem így mondta ki senki még, mert még addig volt vagy 200 esztendő, jön a machiavellizmus, amikor a királyi udvarokba, a hűség helyébe beköltözik a szolgaság, és az uralkodók legfőbb törekvése nem Isten akaratának méltó közvetítése lesz, hanem hatalmuk megőrzése és növelése. És akkor bajok lehetnek, mert az uralkodó csak a hatalmát akarja őrizni. Hogyha nem próbatétel számára az uralkodás, és nincsenek különleges képességei, mint a régi királyoktól megkövetelték, akkor bizony fel kell készülni az ellenük való küzdelemre. És hát az ellenük való küzdelem abból állhat, hogy gúzsba kötik, ha rosszat akarnak. Tehát mivel lehet gúzsba kötni? Alkotmánnyal, tehát ahol nincs alkotmány, igyekeznek gyorsan megteremteni. Ahol van, megerősítik, és ezt tudták itt a franciák is, hogy a magyar válasz volt a legméltóbb, mert a magyar válasz a Szent Korona Tana, azt mondták, ha nem lesz többé szakrális király, beavatott király, különleges képességekkel rendelkező király, akkor a szakrális király teljhatalmát átruházzuk egy mindenki által elismert, létező szakrális személyre, a Szent Koronára. Ez a Szent Korona Tanának a születése tulajdonképpen, és attól kezdve nem lehetett visszaélni a hatalommal Magyarországon, csak nagyon kockázatosan, jogfolytonosság megszakításával, és mindig megbánták a királyt. Tehát kötelezővé tette a Szent Korona a hatalom megosztást, a törvényhozó és végrehajtó hatalom megosztását a király és a nemzet között. Kötelezővé tette a mellérendelés elvének az érvényesülését. Hát ezt is csak azért mertem most elmondani, hogy hiteles legyen, hogy a franciák miért mondták azt, tehát valamivel igazolni kellett, hogy jönnének Budapestre, hogyha most meghallgatná őket a francia köztársaság elnök. Tehát, ami miatt ezt elmondtam, és amihez vissza fogok a végén térni, hogy van egy kis derülátásra okunk, amikor ilyen a
világtörténelem egyik legnagyobb bűntényének a napja ez. Tudatos szembefordulás Istennel. Ezt mindenki tudja. Tehát aki komolyan foglalkozik vele, és ezen a napon is ki kell mégis mondanunk, hogy mégis van valamilyen okunk derülátásra, azért, mert ebben a helyzetben a nyugati nemzetek, amikor választ kell adjanak a nemzethalál rémére, erre a nagy fenyegetésre, és elhangzik az, hogy magyar segítséggel is, akár szeretnek minket, akár nem, megváltozik a népek és a magyarság viszonya, mert szükségük van a magyar hagyományokra, a közjogi hagyományokra is, és mindazokra a hagyományokra, amelyeket a szakrális királyság hagyományaiból átmentettek azáltal, hogy átruházták a szakrális király teljhatalmát a Szent Koronára. Ezért történtek egyébként régen nagy csodák a magyar történelemben, például Mohács utáni korszakunk, nem nehéz elhinni, a történelmi könyvek mellőzik ezeknek a leírását, hatalmas győzelmek. Ezek közjogi győzelmek, a magyar nemzet mindig tudja, annak ellenére, hogy nincs egy olyan hadserege, vagy nem tudna úgy összefogni, hogy megverje, mert először Mohács utáni Perszonálunióban nem is Ausztriával vagyunk, hanem a német-római birodalommal, tehát csatatéren valószínű nem tudtuk volna érvényesíteni az akaratunkat, de a közjog színterén mindig érvényesítjük, ez abból is, most elmondhatnék ilyen hatalmas közjogi győzelmeket, az egyik Széchenyi Istváné, a másik Bethlen Miklósé, az egyik Bethlen Miklós első Lipót felett érvényesíti akaratát, olyan rejtélyes módon, Széchenyi István Metternich felett, aztán olyan különös dolgok történnek, más csodák történnek, például az, hogy központi kérdés az európai történelemben a kizökkent idő kérdése. Hát az idő akkor zökken ki, összefüggésben van Trianonnal egyébként, mert a kizökkent idő védelmében hozzák Trianont, hogy nehogy helyre lehessen tolni a kizökkent időt. Azt jelenti, hogy a megbízható szakrális hierarchiát, melyben mindenki beavatása minősége által meghatározottan foglalhatta el a helyét. Ilyen volt például Mátyás király, de hát kezdhettük volna felsorolni mondjuk Attilától a magyar történelembe, folytatva Szent Lászlóval és másokkal. Kizökken az idő, hogyha ennek a helyét, mert hát, ha aki beavatása minősége által meghatározottan foglalta el a helyét, az csak megbízható és átlátható lehetett. Nem mondom el, de egy nagyon egyszerű mondatot azért zárójelben megjegyzek, hogy miből állt tulajdonképpen azoknak a beavatása, akik a szakrális hierarchiában helyet foglalhattak a magyar történelemben. Egyébként ilyen szakrális hierarchiát még meg lehet figyelni Székelyföldön, Csángóföldön, és én először Kolozsvár környékén, Kolozson ismertem fel, hogy itt valami különös dolog történik, és nem értem, hogy mi történik, csak csodaszerű. Elvárna a világ, hogy legalább a magyarság elmondjon minden Trianonról, amit igaznak tart. És ne egy álkonszenzushoz ragaszkodjon, hogy igyekezzen ebbe a kérdésbe is egyetérteni a szomszédokkal, nyugat-európaiakkal, amerikaiakkal, és nem képviseli azt, amit igaznak hisz. Nem fogják fel, hogy például, hogyha egy román történész, aki ravasz ember és tudatosan hamisít, látja, hogy a magyar is hamisít, akkor látja, hát ez is aljas. Hát ez sincs miért tiszteljen, és a fordított eredményt éri el. Mint ahogy egyszer én tanulja voltam annak, hogy egy román ember nézte a magyar televíziót, tehát szakmán németi ember volt, tehát tudott magyarul, és itt azt mondta egy államtitkár, vagy egy akadémikus, vagy akadémia elnöke volt, már arra nem emlékszem, hogy Trianon szükségszerű volt. Ez így felkapja a fejét, nem is fogta fel, hogy hol van, azt mondja, ez hülye vagy hazáruló. Tehát, hogy ezt tudni kellene,
hogy elvárják tőlünk az igazmondást. Most még Lassaletben annyit visszatérve, hogy az egyik francia azt mondta, hogy az az igazság, hogy nem született még meg, nem voltak meg a feltételei annak, hogy megszülessen az európai történelemtudomány. Tehát nem csak Magyarországon nem a hiteles történelmet tanítják, főleg az őstörténetről és a 20. századról, hanem Franciaországban se, Angliában se, Olaszországban se, nem beszélve a többi országokról. De most azt mondják, hát ha nem tudjuk a hiteles történelmünket, akkor milyen hagyományokhoz térhetünk vissza? Ha azt se tudjuk, milyen hagyományaink voltak. Tehát hát az egyik francia, akkor mindenki kacagott, azt mondja, hogy nemzetközi tárgyalásokon pedig olyankor ezek az életpárti konzervatívok vannak jelen, amelyeken ő részt vesz, tehát akik szembe mernek nézni a nemzethalál rémével, egyszer csak vitatkozni kezdtek. És valaki, mert egy olyan teremben vitatkoztak, ahol könyvespolcok is voltak, hirtelen leemelte a francia vagy német, nem tudom milyen nagy összefoglalásnak a 24. kötetét, hát itt van, nézzétek meg! És döbbenten, szinte kiejtette a könyvet a kezéből, mert mindenki röhögésben tört ki. Hát minek nézi őket? Hogy elhiszi, hogy azon a könyvespolcon igaz szavak lesznek. Ennyire tudják. Tehát meg fogják teremteni, hogyha méltóképpen szembenézünk a nagy kihívással, már nem mondok ki többször olyan nemzethalál réme, most ez olyan csúnya szó, de méltóképpen szembenéznek, akkor nincs más megoldás, mint az európai történelmek megteremtése, és ott azért hiába ígértem, hogy Lassaletet nem emlegetem többet, azért ott is elhangzott, igaz, hogy először én vetettem fel, de jóvá hagyták, hogy azért figyelembe kell venni azt, hogyha igaz történelmet írnak meg, akkor a magyar történelem misztériumjáték. És hogy magyar történelem misztériumjáték, azt egy belga történész fogalmazta meg leghitelesebben, de úgy, hogy a franciák is mind megértették, mert azt mondták, hogy Magyarországot mindenki helyett büntették, ellenfél és szövetséges helyett egyaránt, a szövetséges Ausztria, oda is felajánlanak területeket, de mint legártatlanabbat. Tehát mindent Magyarország követette, legtöbbet Tisza István személyébe, hogy ne törjön ki ez a háború. Tehát ezt mindenki tudta, csak mindenki úgy tesz, mintha nem tudná. Tehát ezért mondják azt, hogy mint legártatlanabbakat, meg valamit még kiderített ez a belga történész, hogy a magyarokat azok se gyűlölték rejtélyes módon, az olasz-magyar találkozók Dobeldónál, meg nem tudom akikkel küzdöttek. Tehát valamilyen különös módon nem tartották felelősnek a magyarságot. És mégis Magyarországot büntetik meg tulajdonképpen csak, azt darabolják fel. Tehát ilyen rejtélyek vannak, és mindezt figyelembe kell venni, amikor ezeket a kérdéseket tanulmányozzuk. Na most az igazság, hogy nincs mit tenni, ebbe a kérdésbe is, erre gondolom, hogy már valamennyire igazoltam, teljes mértékben el kell mondani az igazat. És most azt mondom-e, hogy hát drámát is próbáltam írni Trianonról, de megpróbáltam nem kitalálni semmit, tehát olyannak megírni Wilsont, Clemenceaut, Lord George-ot és a többieket, amilyenek voltak, tehát nem akartam rossz színbe feltüntetni őket, csak ezért szerettem volna meglátni, hogy mi bennük a nagyság. Volt-e valami olyan elképzelésük, amikért ragaszkodtak úgy, mint egy drámai hős. És akkor, hát még egy Lassalet, aztán ezzel vége. Eszembe jutott az egy franciának a megjegyzése, aki azt mondta, hogy mi
magyarok, ő úgy vette észre, Clemenceau gyűlölik legjobban. De ők ezt azért nem értik, mert ő egy szánalomra méltó balek volt, aki utasításokat hajtott végre, német kérdésbe akart eredményeket elérni, de hogy fel tudjon mutatni eredményeket is. Német kérdésben az amerikaiak nem engedték, hogy eredményeket érjen el, mert el akarták foglalni, vagy így akarták a békét megkötni, hogy a Rajnáig legyen Franciaország. Németország nem maradjon meg, hanem az egykori választó fejedelemség határai mentén essen össze. Ez volt a francia terv. Hát ehelyett Magyarországgal teszik ugyanezt. Hát Clemenceau lehet megbánta, mert utána csak meneszték, hogy miért nem tudta a német kérdésbe érvényesíteni az akaratát. Tehát ezeket a kérdéseket mindet fel kell vetnie a történetről, fel kellene vetnie, de én csak azt mondhatom el, ahogy én megéltem, hogy találkozom ezekkel az igazságokkal, ezért mondom, hogy először is a nagy személyiségeket kerestem, és utána látom, hogy hát a világháború tulajdonképpen egy győztese Amerika, akkor Wilson legyen az a személyiség, aki kiemelkedik, hát csak az kell legyen. Egyszer csak látom, hogy hát ez az ember mindig azt cselekszi, amit mindig mindenütt a mellette levő lakosztályban lakó Edward Mendel House mond. Hát most könnyű helyzetben vagyok, mert Drávid János sokat megvilágosított abból, amit én most nehezen tudnék megvilágosítani, hogy ő ügyelte fel ezt a szerencsétlen Wilsont, hogy felel meg a szabadkönyvesség és a pénzoligarchia elvárásainak. Tehát ő kimondta ugyan a 14 pontjában, amiben gondolt, de mi történik ott Párizsban, amikor a békekonferenciára megjelenik? Verseny tapossa a többiekkel a saját elveit. Például önrendelkezési jog. Önrendelkezési jog érvényesítése azt jelenti, hogy minden vitatott terület esetében népszavazást tartsanak. És egyszer csak azt mondják, hogy nem kell népszavazást tartani, nem mondják ki, de tudják, hát szerencsére sok titkos irat fennmaradt, azokat tanulmányozni illene. Hát azt jelentette volna, hogy megtartják Magyarországon is, és a titkosszolgálati jelentéséből tudták, hogy akkor a történelmi Magyarország megmarad. Tehát történelmi Magyarországon népszavazások helyett, ezt talán Mendel House találta ki, mert őt találta Magyarországon, aki ezt a nagy gazemberséget kitalálta volna, egy ellenőrizhetetlen nagygyűlést kell tartani. Annyi értéke volt például a Gyulafehérvári nagygyűlésnek, mint ha most valamelyikünk felállna, és azt mondja, hogy szavazzuk meg hogy a Kárpát-medence egységét. Ez a nagy gond, hogy hát akkor most még Wilsonnál tartunk, hogy hol van ez a nagy ember, aki tapossa a saját elveit. És aztán hát mindenki, aki olvasta Trianon anyagát, megszereti Lloyd George-ot. Lloyd George az angol miniszterelnök, mindig 4 ember dönt Trianonban, ezt tudni kell a következőket, hogy miért dönthet 4 ember. 1919. január 18-án kezdődik? Január 18-án kezdődik a békekonferencia, de mindegy, hogy előző nap vagy később, de már minden el van döntve. Tehát egy színjáték kezdődik, például Alexandru Vajda Vojevod, román képviselő, akit hát Brătianu kérnek fel, aki a korabeli román miniszterelnök, hogy képviselje már ott ő az erdélyeket, rögtön kiképzésben részesül, és azt mondja, hogy magyar ügyben már nem kell küzdeni, mert Magyarország már préda. Tehát annyit viszünk el belőle, amennyit lehet. És
hát a győztesek, hát nem mondom még, hogy mit mondhattak neki, de a szerbekkel kell megküzdeni, hogy a Magyarországból leszakított délvidékből a szerbeknek ne jusson túlságosan sok, inkább nekik. Tehát innen is látszik. Tehát a történész az úgy amikor ehhez a kérdéshez jut, hogy lehet az például, hogy van csehszlovák bizottság, meg nem tudom mi bizottság, de magyar bizottság nincs is, meg se hívják, és békekonferenciának nevezik. És akkor eljut a nagygyűlések kérdéseig, akkor végig tudja, hogy itt egy színjátékról lesz majd szó. Kicsit leülök, hogy gyorsabban tudjak beszélni, mert telik az idő. Tehát ilyen körülmények között, hát szegény Wilsont is ki kellett Clemenceau után a nagy drámai hősök közül húznom, hogy hát ki tudna itt méltóképpen képviselni valamit, amit valóban képvisel. Hát és ezután jutottam el Lloyd George-hoz, és hát igen, azt kellett megértetni ezzel, hogy a békekonferencia megkezdése előtt, a békekonferencia egyébként úgy zajlott, tehát ezt zárójelben mondom, hogy többnyire Párizsban, a külügyminiszter épületében zajlott a konferencia, sokszor Wilson szállás helyén, de néha nem is Franciaországban, hanem Angliában. De hát Trianonban írták alá, és ezért mi Trianoninak nevezzük, hát az már fogalommá vált, és Lloyd George-hoz visszatérve. Lloyd George volt az, aki a békekonferencián, de az ő beszédei nagyon hasznosak, mert ebből látszik, hogy mindent tudtak. Tehát nem lehet a tudatlanságukat mentségükre felhozni. Lloyd George volt az, aki nagyon szépen érvelve mindig védi a magyar érdekeket. És egyszer csak különös dolog történik, de nagyon gyönyörűen védi. Aláírják a Versailles-i békeszerződést, franciák szemébe nézve nem érvényesült a francia akarat, Clemenceaut leváltják, kiesik egy a nagy négyből. De utána elmegy Wilson is, mert kiderül, hogy Wilsonnak meg Howesnak az a legfontosabb, hogy ne érvényesülhessen Németország, már könnyű helyzetben a Drábik János már megmondta, hogy azért volt szükség a Versailles-ban aláírt szerződésről, hogy az alapja lessen a háború folytatásának. Tehát Németországot meg kell hagyni erősnek, de rettenetesen meg kell alázni, tehát olyan megfizethetetlen hadisarcot kell kitalálni, hogy ne lehessen más következménye, mint ami bekövetkezett. Ezért írják sokan, hogy Hitler Versailles-ban született. De az olasz negyediket felváltja Nitti, és Nitti már magyar párti. És amikor úgy, ahogy addig mindenbe döntöttek, vagy úgy tettek, mintha döntöttek volna, de hát ez egy olyan játék volt, hogy sokszor még ők is elhitték, hogy döntenek. Most derült ki, hogy mégse. Azt mondja Nitti Lloyd George-nak, hogy én figyelembe vettem, hogy te miket vetsz fel a magyar kérdésbe. Figyelj csak meg, hányan vagyunk. Azt mondja Lloyd George, 3-an, mert itt te képviseled az olaszokat, mint addig is mindig az egyik nagy az olasz volt. Ebbe a 4 nagynak, a legfelsőbb tanácsnak, vagy 4 nagynak nevezték. Az amerikai elment, nincs helyette senki. A francia továbbra is azt akarja, ami eddig történt, de 2 vagyunk egy ellen. Hát akkor tetszett is neked a Zaponyi beszéde, mindig védted a magyarokat, akkor most szavazzuk meg. Erre, ahelyett, hogy diadal ő ittasan felkiáltott volna, akkor már ezt a drámát meg lehetett volna írni. Meg megmenekül Európa. Inkább George elbizonytalanodik, elsápad és gondolkozási időt kér. És néhány nap múlva kijelenti,
hogy meggondolta, nem védi tovább Magyarországot. Maradjon meg az eddigi döntés. Hogy mivel ijesztették meg, nem lehet tudni, tehát hogy családja élete, mit tudom én, milyen mentségeket lehetne felhozni. Csak azt is tudjuk a történelmből, hogy az ijesztgetések, azok általában ijesztgetések, és minden 10.000-et vagy 1000-et azért hajtják végre, hogy ezek az ijesztgetéseknek hatásuk legyen. De mindegy, erről ne beszélgessünk, csak megfutamodik. Tehát ő is kiesik. Tehát nincs Trianonnak nagy személyisége. Egy maradna, ez a ravasz Edvard Mendelhaus, akinek egyébként a céljai miatt nem tudnám vállalni, hogy igazi drámahőse legyen. Ő a nagy győztese ennek a korszaknak, ő hozza létre Wilson segítségével, Wilson, ő veszi rá tulajdonképpen majdnem mindenre a Fedet, amelyről Dávid János beszélt. Ő szervezi, mert főszervezője az első világháborúnak. Ő tudja a szabadkönyvesség akaratát és a finanszoligarchia érdekeit érvényesítve, tudja meghatározni a világháború tulajdonképpeni célját, ami nem más, mint a hagyományos Európa felszámolása. Hát ez nem fejeződött be teljesen, ezért van szükség a háború folytatására. Csak hát aki vállalja azt, hogy hát megszervezzen egy olyan háborút, amelynek annyi áldozata van, és nem vagyok teljesen meggyőződve róla, hogy ezek az ő életének nagy álmai, és hogy igazolni tudná bármivel, itt is elmarad a dráma. Tehát olyan kis emberekről van szó, akik mögött, ha nem éreznénk azt a hatalmat, amelyről Dávid János beszélt, a magatartást se értenénk, hát el kellene menekülniük, vagy a föld alá kell süllyedniük, vagy amikor ilyen képtelenséget elfogadnak, mint az, hogy népszavazás helyett nagygyűlés, hát akkor örök életükbe szégyelni kellene azután magukat. De hát rengeteg ilyenről lehet beszélni, de engem kötelezett valamire Dávid János a beszédébe, ezért volt olyan rövid, hogy a Masaryk kérdést azért világosítsam meg, ugyanis, hogy miért darabolták fel Magyarországot annak ellenére, hogy Károlyék megteremtek azt a szabadkönyves államot, borzalmas dolog, ami történik, mert valószínű, hogy az lett volna a járható út, ami az ellenállás útja, de hát nem Károlyéval. Ha Tisza István lett volna kormányon és végighordozza a véres kardot, akkor valószínűleg az történik, ami Törökországban, és akkor az ellenállás meg lesz. Olyan nagy harcerőt képviselő hadsereg nem támadta meg Magyarországot, hogy ezt ne lehetett volna elérni. Hanem lássuk ezt hogy miért akarják megsemmisíteni azt az államot, amelyet mint hagyományos magyar királyságot már megsemmisítették azzal, hogy hatalomra segítették Károlyékat. És hát Masaryk azt mondta, hát ő a kulisszák között döntött, tehát a valódi döntéshozók között volt, hogy ahhoz, hogy mi létrehozzuk a Csehszlovákia mintállamot, szabadkönyves mintállamot, ahova oda fog tartozni Magyarország felvidéke Kárpátaljával együtt, ahhoz olyan helyzetet kell teremteni, hogy Magyarország soha többé ne vehesse vissza, tehát a lehetőségig fel kell darabolni. És kérdezték, milyen elv alapján? És töprengtek, és azt mondták, ilyen még nem volt, de ez lesz a stratégiai elv. A stratégiai elv alapján aztán odaadták Székelyföldet is Romániának, amely
az önrendelkezési jog jegyében zajló békekonferencián odaadják Szatmár Német itt egész Párciumot, ahol a városokban mindenütt jelentéktelen lélekszámba élnek románok, de olyan 90%-ban magyarok. Odaadják Kolozsvárt, tehát minden erdélyi város. És még azt sem veszik figyelembe, hogy a titkos román törekvés, ezt Jancsó Benedek dolgozta fel a legérdekesebben, mert ő elment Bukarestbe a titkos irredent, a dokumentumokat tanulmányozni, mert olyan gyorsan foglalják el a németek Bukarestet, amikor Románia belép a háborúba, hogy sejtette Jancsó Benedek is, hogy nem lesz idejük eltüntette az iratokat. És ott volt a titkos irredent a cél, és az pontosan fele akkora volt, mint amennyit kaptak. Ugyanis Dél-Erdély volt. Hát az a Szászvidék, Székelyföldtől délre eső vidék, és hát ez azért nagyon érdekes, mert rávilágít arra, hogy valóban komolyan veszik, hogy Magyarországot a lehetőség feldarabolni, mert túl teljesítik a követeléseket. Hát a szlovákok se álmodoznak Kassáról, és megkapják, a románok se Székelyföldről, se Kolozsvárról, és megkapják, a szónoklatokban ott van, meg a titkos szerződésükben, amit megszegtek, de azt senki nem veszi már komolyan. Ők se akkor sem, amikor aláírták, hogy az úgy lesz, de minél többet jó követelne, jó diplomata így viselkedik. Tehát ezeket a kérdéseket is figyelembe véve, arra döbbenünk rá, hogy itt valami olyasmi történt, ami nem történt még soha a világtörténelemben, mert területet juttatnak a vesztesnek, nem veszik figyelembe, hogy ki lépett ki a háborúból, ki volt áruló, egyszerűen valami mást vesznek figyelembe. Na most Dávid János figyelmeztetett arra, hogy térjek vissza a magyar hagyományok szerepéhez ebben a kérdésben, mert azért vette nagyon szívesen szerintem, azért fogadta nagyon szívesen Masaryknak a követelését Edvard Mendelhaus, aki főember volt Trianonban. Ezt a történelemtudományos könyvekből kimarad, ezért teljesen unalmas történetté is válik. Mert ahogy a történelmi tanulmányokban az igazságot kivesszük, a világ legunalmasabb tantárgyává megtanulva. Na most, hát az történik, hogy akkor mi is a másik magyarázata annak, hogy Magyarország ilyen fő célpont lesz, és mondják nyugatiak, anélkül, hogy magyarokkal beszélnének, hogy ők csak misztériumjátéknak tudják felfogni, tehát keresztrefeszítésnek ők is, és akkor kiderül a következő. Hát szemben áll az egész magyar lét, a magyar megkésettség, ami áldott megkésettség, a szakrális hagyományaival, azzal a céllal, hogy nem szabad helyretolni a kizökkent időt. Mert akkor visszaáll a szakrális Európa. És akkor az egy megvezethetetlen, az egy legyőzhetetlen, az megtéveszthetetlen. Dante mondta Magyarországra, hogy szegény Magyarország. Csak ne sikerülne téged is megtéveszteni, tehát ez egy nagyon nagy dolog volt. De most mindenkinek az az érdeke, hogy a kizökkent időt helyre toljuk, aki nemzeti érdeket képviseli szerte Európába, most, amikor a nemzethalál rémével nézünk szembe. És ez azt is jelenti, hogy elgondolkoznak azon, hogy milyen helyen álljanak a misztériumjátékban. Mert csak két hely van benne.
az Úr Jézus pártja, és annak a pártja, akit most nem mondok ki, de S betűvel kezdődik a neve.